ne te comprends pas, je ne te comprends plus. Je te vois vraiment pas, je te vois même plus. T'es parti d'ici, tu es parti d'ici, du fond de mon cœur. Tu m'as laissé seule, tu m'as laissé toute seule. Mais j'étais toute petite, mais j'étais toute petite. T'es parti d'ici, tu es parti d'ici, du fond de mon cœur. Mais enfin, enlève ton camouflage. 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 Sois clair, sois fer, sois beau comme avant. Je veux vraiment te voir, je veux te comprendre. Parle-moi lentement, regarde-moi doucement. Je veux te comprendre. Tu m'as laissé seule, tu m'as laissé toute seule. Mais j'étais toute petite, mais j'étais toute petite. T'es parti d'ici, tu es parti d'ici, du fond de mon cœur. Mais enfin, enlève ton camouflage. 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 Mais enfin, enlève ton Hát a Kamuflázs nevű klipnek a ős bemutatóját láttunk, mert először tévében, ugye, nagy csinos Itt nálunk. Hát köszönjük szépen ezt a megtiszteltetést. Hát én is nagyon köszönöm. Csemer Boglárka, vagyis Bogi a vendégünk, aki gyönyörűen énekelt franciául. Ugye annak is története van, hogy te miért franciául énekelsz, vagy miért énekelsz franciául is, és miért írod a dalaidat franciául, majd erről is beszélgetünk, de mi ez az új klip és ez az új dal, ami most ugye Kamuflázs nevet kapta? Hát ez a Kamuflázs a második nagylemezemnek az egyik saját szerzeménye, amelyre valóban franciául született a dalszöveg, de ezekben nincs annyira tudatos dolog. Valóban az van, hogy van egy kötődés részemről a francia nyelv és kultúra iránt, és nagyon sok francia sanzont hallgattam, meg nagyon sok sanzont énekeltem, és így a saját dalszerzés során nagyon sok gondolat, foszlány, szavak, sorok franciául bukkannak elő, és ez egy De ilyen azért lett. ez nehéz lehet franciául írni egy dalt, nem? Hát nem olyan durva. Nem De olyan nehéz? várjál, honnan van ez a kötődés? Tehát a családban van valaki... Nem, a gimnáziumból, az osztályfőnököm francia tanár volt, meg eltöltöttem egy évet Párizsban. Egy ilyen Honnan? egyszerű Hát így már... babysitter voltam. Az nagyon jó. Hogy én írnék magyarul dalokat, tudod? Mert pár évet eltöltöttem Magyarországon. Ez egy év az nagyon sokat számít. Én a németet Igen. tanultam meg ennyire jól, amikor egy évet kint töltöttem, úgyhogy nagyon-nagyon hasznos. És miért parodizálod benned a szelfizést? Hát, azt nem mondanám, hogy parodizálom, inkább egy ilyen kis kritikai tükör igen, kritikai tartás tükör. van benne. A dalnak a címe az azt jelenti, hogy állarc, álca, a Igen. kamuflázs, és a két rendező, Nagy Bálint és Lőrinc Nándor, akikkel készítettem ezt a klippet, és akikkel egyébként a Parfüm című klippemet is készítettem, velük boncolgattuk a dalnak a tartalmát. És hát ez arról szól, azokról az állarcokról, amiket a mindennapok során fölveszünk, hogy szebbnek tűnjünk, jobbnak tűnjünk, hogy elhitessük önmagunkkal is, de a környezetünkkel is, hogy fú, de nagyon jól nézünk ki, és minden remek és kerek. boldogok vagyunk, igen. És hát én a parfümös sikerem kapcsán megtapasztaltam azt, hogy elkezdett nagyon sok ilyen ember lenni körülöttem, és így hirtelen nem értettem, hogy most mi történik, és hogy miért nem láthatom én azt az embert valójában, akivel leülök beszélgetni. És gyakorlatilag ezt a témát boncolgattuk a rendezőkkel, és nekik jött ez az ötlet, hogy ez a selfie jelenség, ez egy nagyon jó formája lehetne a videóklipnek, egy nagyon jó formanyelv, és egy nagyon trendi, divatos és közérthető. Neked van zene. selfie botod? Nincs. Szoktál magadról? Hát az a baj, hogy nekem van. nagyon rövid a kezem, és én nagyon béna szelfiző vagyok. Én ezt csináltam, a Valfilm láthatod minden, és a szép kert. Igen. Az is valami. Én az előbb pont nézve a klipet azon gondolkodtam, hogy miért fényképezik magukat az emberek egyébként selfie bottal az égből. Tehát, hogy ide felnyújtják és ide fölmosolyognak. És azt mondtátok, hogy azért, hogy ne legyen tokájuk, vagy szebb legyen az arcuk. Nem hiszem, hogy ez Olvastam egy cikket, ami az, hogy a 5 tanács, hogy jó selfie-t készíts magadról. Benne volt, hogy mindig felfelé kell tartani, mert lefelé az orrlukok nem olyan szépek, tehát valami ilyen. Ja, de nem is mondtam, hogy innen fotózz magad, hanem csak így normális. Nem, így nem, innen. azt- Nincs itt a telefon?
telefonod, csinálhatnánk. Nem csak igazából tényleg ez a szelfizés, ez kívülről egy annyira abszurd és alapvetően mókás cselekvés, tehát ha kívülről nézel egy embert, hogy így magát nem tudom, én fél óráig állítgatja, és hát a klip is tele van ilyen kis makró jelenetekkel, és szerintem nagyon finom humora lett, és nagyon örülök, hogy ennyire szeretik, mert tök sokan megnézték, képzeljétek. Nem csodálom, és a zenéje, én is meg fogom nem is nézni, mert ezekre a lányokra így nem vagyok kíváncsi, hogy magukat fényképezik, de a zenéje tényleg olyan, mintha Párizsban sétálnál, és ez a zene abszolút ilyen franciás színezetű zene, nagyon-nagyon szép. Te egyébként mennyire vagy visszafogott, mennyire teszed ki, hát a szakmát néző énekesnő vagy, a színpadra kell felállni, tehát mennyire mutatod meg magad, selfie vagy anélkül, vagy inkább azt mondod, nem. Most a külsőségekre gondolsz, vagy külsőségek, a persze, hát nyilván belsőséget nem szabad kirakni, mert... Ez egy érdekes szakma a tiéd, arra céloz a Josi, hogy itt igazából az ember abból is él, hogy eladja magát, és ugye az eszköze a selfie is ennek. Josival lett magyar hangja, Erdei Mónika? Hát most nyilván... Lehet, ez zavarosra mondtam, igazad van. Persze, így van, te teljesen igaz van. Igen. Hát nyilván a koncertekre, meg ilyen megjelenésekre felöltözik az ember, meg valamennyi fókusz ezen kell, hogy legyen a szakmámból adódóan, de mondjuk ha eljöttnétek egy élő koncertemre, ott azért nyilván valahogy kinézek, de a belső tartalmak azok azért jobban viszik a koncertet, meg én azt a részét sokkal jobban élvezem, amikor találkozok az emberekkel, énekelhetek nekik, adhatok nekik, varázsolhatok ott egy másfél órát, mi alakul ki köztünk. Figyelj, ez is nagyon szimpatikus. Nagyon, hát én láttam olyan gratulálok. előadó művészeket, zenészeket, és állnak és gitároznak, és nem csinálnak soha, ugyan fantasztikus, és nagyon jó tud lenni. Hát De köszönöm, neked hogy nem is kellenek ezek a sallagok szerintem. És holnap indulok az Európa turnémra. mondd el gyorsan mondd el. Az állomásokat Ki nem gyorsan maradjon a sorold el. reklám. Hát megyek Brüsszelbe, Lille-be, Párizsba, Spanyolországba, Bilbao, Madrid és Marseille-ben zárom a turnét, és ez életem első nagy Európa turnéja, és ezt egy spanyol booking cég szervezte le számomra. Jó. Légy szíves, sokat fotózzál, Így van, sok szelfiket is, selfie. és utána visszajössz és megmutatod. Köszönöm. Viszont én ennék Éhes vagy? sütött tök leves, Menjünk. mert azt mondom, Tök leves. sütőleves, tehát olyan nincsen. Sütőleves. Köszönjük szépen, Mogi. Köszönjük. Soit clair, soit fer, soit beau comme avant. Je veux vraiment te voir, je veux te comprendre. Parle-moi lentement, regarde-moi doucement.